kamera! Nem kap... Dobd a kis kertbe! Pénzt nem adta oda még! Itt a tyúk, bántatas! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemenni és verni valahogy. Özseni! Nincs valami bototok vagy? Földetek? Hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Anyádat. Itt egy Na! Nyomd már meg. Nem, Peti. Az is tényleg fog Fogd jelenni. meg ezt. Nehogy megfogd. Fogd meg te. Nem. De most már nem fogod meg. De köcsögök voltam. Özseni! Gyaci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne.